Mielőtt a piramisok megkoronázták volna a Nílust, és évszázadokkal Babilon kapui a porból emelkedtek volna, egy civilizáció jelent meg a mezopotámiai síkságon, amely valami olyat hozott a világba, amit még soha nem látott. Nem csupán városokat vagy templomokat vagy kőbevésett törvényeket, hanem magát az írást. A sumérok hirtelen és teljes egészében bukkantak fel, olyan csillagászattal, amely évezredeket átfogó ciklusokat térképezett fel, matematikával, amely még ma is irányítja az óráinkat, és mitoszokkal, amelyek visszhangjai formálták minden későbbi írást. Aztán, mint egy gyertya a szélben, eltűntek. Ami megmaradt, azok táblák, ezernyi és ezernyi törékeny agyagdarab, amelyeket ék alakú jelek borítanak. A képzetlen szem számára jelentéktelen, törött darabok az ősi kerámiából. De azok számára, akik tudják olvasni őket, ajtók. Ajtók egy olyan világba, amely kozmikus időt kódolt a királyságban, templomokat épített csillagászati gépekként, és olyan régi emlékeket őrzött, amelyek megelőzik saját civilizációjukat. Néhány tábla olyan uralkodókat ír le, akik 10 000 éven át uralkodtak. Mások csillagmozgásokat ábrázolnak, amelyek csak évszázadok alatt láthatók. Még mások városokat neveznek meg, amelyeket a régészek puszta mitosznak gondoltak, amíg a romok meg nem jelentek. Pontosan ott, ahol a táblák mondták, hogy lenniük kell. Ezen az agyagkönyvtáron belül titkok rejtőznek, amelyek elmosják a határt a történelem és a legenda, a tudomány és a mitológia, az emlék és a profécia között. Ma este ezeket a nyomokat követjük szimbólumról szimbólumra, tábláról táblára, hogy felfedjünk 10 ősi titkot, amelyek sumér agyagban rejtőznek. Ez 10 ősi titok, amely sumér táblákban rejtőzik. Az első titok, a királyok az árvíz előtt. Oxford Ashmolean múzeumának csendes termei alatt egy agyagprizma pihen, nem nagyobb, mint egy borosüveg. Felülete, amelyet ezernyi ék alakú, egyenetlen jel borít, az ókori világ egyik legrejtélyesebb feljegyzését tartalmazza. Egy járókelő számára talán csak egy újabb műtárgynak tűnik. De a történészek számára valami sokkal titokzatosabbat képvisel, a sumér királylista. Nyitósora úgy hangzik, mint egy szent szöveg első versz. Amikor a királyság a mennyből alászállt, akkor Eriduban volt. Ez az egyetlen mondat mindent újré definiál. A sumérok számára a királyságot nem emberek találták ki. Ez egy isteni intézmény volt, amelyet magából az égből adományoztak. Eridu, a világ egyik legkorábbi városa, a modern Abus-Haharin közelében, Dél-Irakban, volt a szent bölcső, ahol a mennyuralma először érintette a földet. De ami a mondat után következik, az minden észszerűséget meghalad. A lista 8 uralkodót nevez meg, akik a nagy árvíz előtt uralkodtak. Az antediluviai királyok, mindegyikük olyan hosszú élettartammal, hogy az már a kozmikus határait súrolja. Anulimeiduból 28.800 évig uralkodott. Alalgar 36.000 évig, Menluana pedig 43.200 évig. Az árvíz előtti összes időtartam a táblák szerint meghaladja a 241.000 évet. Aztán a feljegyzés egyszerűen azt mondja, hogy az árvíz elöntötte. Ezt követően új királyok bukkannak fel, uralkodásuk évtizedekre, majd évtizedekre, végül pedig felismerhető emberi élettartamokra zsugorodik. Több mint egy évszázada a tudósok küzdenek, hogy megmagyarázzák ezeket a számokat. Néhányan azt állítják, hogy ezek pusztán szimbolikusak, egy irodalmi eszköz, amely a legendás uralkodókat dicsőíti, istenivé téve őket, hogy igazolják politikai hatalmukat. Mások valami sokkal furcsábbat érvelnek, hogy a számok csillagászati ciklusokat kódolnak, Száma 60-as számrendszerét használva nem az emberi életéveinek mérésére, hanem magának a kozmosznak a ritmusára. Amikor évekből holdhónapokra alakítják át, sok uralkodás egybeesik a jól ismert égi időszakokkal. A Föld tengelyének 26,000 éves precessziója, a 360 napos idealizált napév, amely az ősi naptárakat irányította, a Vénusz és a Jupiter cenodikus ciklusai. Ezek a számok talán egyáltalán nem az élettartamokat írják le, hanem inkább az ég mozgását, ahogyan azt generációk óta figyelik az égbolt megfigyelése során, összesűrítve a isteni királyok uralkodásaiba. Ez egy olyan elmélet, amely a királyi listát mitoszból matematikává alakítja. Maga az artefaktum története figyelemre méltó. A legteljesebb változat, a Welt Brundle prizma, a 20. század elején került felfedezésre egy oxfordi tudós, Henry Welt Brundle által, aki Déli-Irakban végzett ásatásokat. Körülbelül 1800 BC-re datálható, ez a négyoldalú agyagprizma körülbelül 8 hüvelyk magas.
Minden oldala cuneiform szöveggel írt oszlopokkal van bevésve. Nem volt egyedi. 18 különböző változatát találták meg a királyi listának Mezopotámiában, mint száma és akkád nyelven, mindegyik kissé eltérő részletekkel. Ez a változatosság beszédes. A lista nem volt rögzített történelmi feljegyzés. Egy élő dokumentum volt, amelyet a következő dinasztiák átírtak és alkalmaztak, hogy legitimálják uralmukat. Kis és Ein királyai lemásolták, hogy bizonyítsák isteni jogukat a trónra, visszavezetve származásukat az időn át magához az éghez. Ebben az értelemben a királyi lista politikai propagandaként működött, egy genealógiai horgonyként, amely a halandó uralkodókat a kozmikus hatalomhoz kötötte. De ezen a politikai rétegen valami régebbi és nehezen magyarázható dolog rejlik. A régészet súlyt ad a rejtének. Eridu romjai alatt, abban a városban, ahol a királyság állítólag az égből származott, az ásatók 18 különböző rétegnyi foglalkozást fedeztek fel, mint egy könyvlapjait. A legöregebb körülbelül 5400 BC-re datálható, és már olyan templomokat tár fel, amelyek az égi mintákkal vannak összhangban, bizonyíték arra, hogy Eridu már régóta szent hely volt, mielőtt a írás feltalálása. Régóta a feljegyzett történelem előtt. Ha a sumerek úgy hitték, hogy a királyságot származott, lehet, hogy nem volt metafora. Ez visszatükrözheti egy ősrégi emlékezetet. Egy nép, amely fejlett tudással érkezett, hirtelen átalakította a tájat valami civilizációszerűvé. Aztán ott van az árvíz. A királyi lista legkísértetiesebb vonása az a sor, amely mindent elválaszt. Aztán az árvíz elárasztotta. Évszázadokig ezt mitoszként elutasították. De az 1920-as években a Surupacnál, az ősi Suma kenyérkosár városában dolgozó régészek váratlan dolgot fedeztek fel. Egy mély víz által lerakott iszapréteg, amely kilométereken átterjedt, két különböző kulturális réteg között. Alatta házak, kerámiák, szerszámok egy korszakból. Felettük pedig egy teljesen új kultúra. A rádiószéndátumozás ezt az árvízi üledéket Kr. 2900 körüli időpontra helyezte. A határvonal szinte tökéletesen egybeesett az antediluviai és posztediluviai királyok közötti átmenettel. A táblákon, amit legendának tartottak, most geológiai támogatás állt rendelkezésre. Hasonló árvízi rétegeket találtak Körben, Urukban és Kisben, bár nem mindegyik ugyanabba az időszakba datálható, ami több regionális árvízi eseményre utal, nem pedig egy globális özönvízre. Mégis, a bizonyítékok megerősítik, hogy a katasztrofális árvizek formálták Mezopotámia emlékét. Két kiszámíthatatlan folyó között, egy árvíz síkságán élve a sumérok a vizet mint adományozót és pusztítót értették. Mitológiájuk nem találta ki az árvízet. Emlékezett rá. Ennek a katasztrófának az visszhangjai megjelennek az ókori világban. A Gilgames-eposz Utnapistimot írja le, aki túlél egy isteni árvízet, amelyet az emberiség kiirtására küldtek. Az Atraesis-eposz ugyanazt a történetet meséli el más szemszögből. Később a bibliai teremtés könyve Noé és a bárka történetét rögzíti. Ezek a mesék részleteikben eltérnek, de lényegükben nem, egy tisztulás, egy újrakezdés, egy kiválasztott túlélő, aki életet őriz meg a káoszban. Megőrizhették-e a sumérok egy valós esemény ősrégi emlékét? Talán a fiatalabb dús időszak végén, Kr. 9600 körül bekövetkező hirtelen éghajlati változások váltották ki, amikor a jégsapkák olvadása drámaian megemelte a tengerszintet, elnyelve a partvonalakat és a folyóvölgyeket. Néhány kutató úgy véli, hogy az árvíz előtti hatalmas számok geológiai korszakokat képviselhetnek, a környezeti újraindítások közötti időtartamokat. Ezen a nézőponton a királyi lista kevésbé politikai dokumentum, inkább tudományos feljegyzés mitikus formában, a Föld periódikus katasztrófáinak emléke, amelyet istenek uralkodásaként írtak. Mégsem minden bizonyíték szimbolikus. Számos király, aki az árvíz után szerepel, Kis Etanája, Lugal-Bende, Gilgames uróból független feliratokban, templomdedikációkban és fizikai tárgyakban is megjelenik. Neveiket téglákra nyomtatták, emlékoszlopokba vésték, adminisztratív nyilvántartásokban említették. Verifikálható uralkodók és lehetetlen uralkodások összefonódása létrehozza azt a paradoxont, amely még mindig kísérti a szeriológát. Hogyan lehet elválasztani a legendát a történelemtől, amikor az ókoriak sosem húzták meg ezt a határt? A modern technológia új módokat ad nekünk a táblák tanulmányozására. A 3D lézeres szkennelés lehetővé teszi a kutatók számára,
hogy mikroszkopikus pontossággal térképezzék fel minden éknyomot, felfedve a javításokat, eltüntetéseket és a századokkal később bírók által tett megjegyzéseket. A prizma szerkezet azt mutatja, hogy a királyi lista nem statikus műtárgy volt, hanem a memória pareimpeje, egy történet, amelyet folyamatosan átírtak, ahogy a dinasztiák felemelkedtek és elestek. Ebben az értelemben tükrözi azt a civilizációt, amelyet leír, tartós, de sosem rögzített. A kérdés továbbra is fennáll, honnan származnak ezek a rendkívüli számok? Miért rögzíteni őket olyan gondosan, ha sosem szánták őket szó szerint? Amikor a sumérok egy 36 000 éven át uralkodó királyt írtak, talán nem megszagáltak. Talán egy olyan nyelven kódolták a jelentést, amelyet csak most kezdünk megérteni, kifejezve, hogy ezek a számok a isteni rendkorait képviselik, nem a halandó időt. Az istenek nyelve a szám volt, és csak azok tudták olvasni a szimbólumok között, akik beavatást nyertek a titkába. A királylista az emberiség egyik legkülönösebb paradoxonja. Egy olyan dokumentum, amely túl mitikus ahhoz, hogy történelem legyen, és túl történelmi ahhoz, hogy mítosz legyen, egy híd a kozmosz és az agyak között. De ha a táblák a királyságban kódolt kozmikus időt fednek fel, elrejtve a világ múzeumaiban és gyűjteményeiben, akkor milyen titkok rejtőznek a samriák által hátrahagyott struktúrákban? A hatalmas templomok, amelyek még mindig emelkednek a sivatagi homokból, olyan elvek szerint épültek, amelyeket csak most kezdünk dekódolni. Milyen építészeti rejtélyek várnak szám Szent Zigguratjaiban? A déli Irak sivatagi síkságából kiemelkedő Nagy Ziggurat az ókori világ egyik legimpozánsabb emlékműve. Még romjaiban is hatalmas vályok téglateraszai uralják a tájat. Egy ember által épített hegy, amely mérföldekre látható a sík mezopotámiai tájon. Modern szemmel építészeti teljesítménynek tűnik, lenyűgöző, de magyarázható. A sumerek számára azonban egészen más volt, egy lépcsőfok a világok között. De ami igazán figyelemre méltóvá teszi ezeket a struktúrákat, az nem a méretük, hanem az, amit a táblák felfednek arról, hogyan építették őket és miért. A világ múzeumi gyűjteményeiben rejtőző agyagtáblák zigguratterveket, építési arányokat és rituális utasításokat tartalmaznak. Ezek nem egyszerű építési tervek. Csillagászati igazításokkal, matematikai összefüggésekkel és kozmikus szimbolikával vannak kódolva, olyan precízen, hogy a modern régészeti csillagászok még mindig dekódolják a teljes jelentésüket. A Nagy Ziggurat, amely körülbelül 2100 BC körül épült Namu király alatt, ezt a tudást a legmélyebb alapjaiban mutatja be. A szerkezet eredetileg 3 hatalmas szinten emelkedett, mindegyik kisebb volt, mint az alatta lévő, monumentális lépcsőkkel összekötve, amelyek a csúcsszentélyhez vezettek. A táblák a szentét Nana, a holdisten lakóhelyeként írták le, akinek a választása nem volt önkényes. Az egész szerkezet figyelemre méltó pontossággal van orientálva az igazi észak felé, egy fokon belüli igazítással. De ami még jelentősebb, a sarkai a fő irányokat jelölik meg olyan pontossággal, amely kifinomult csillagászati megfigyelést igényelt. Az épület arányai, az alapszélessége, magassága és a szintek méretei közötti arányok megfelelnek a holdciklusokban található matematikai összefüggéseknek. A ziggurat építését leíró táblák felfedik, hogy a sumér építészek kozmikus tervekből dolgoztak. Egy ilyen szöveg pontosan meghatározza, hogy egy templom alapjának 60x60-as méretűnek kell lennie. Nem csupán egy kényelmes szám, hanem a sumér matematikát és csillagászatot irányító szexagesimális rendszer tükröződése. Ez a 60-as alapú rendszer osztotta fel a kört 360 fokra, az évet 12 hónapra, és a napot olyan egységekre, amelyeket a modern világ minden órájában használnak. Az igazítás mélyebbre hatol. A modern eszközökkel végzett régészeti felmérések megerősítették, hogy a mezopotámiai zigguratok elhelyezkedése a holdállásainak nyomon követésére szolgál. A 18,6 éves ciklus során a hold felkeltési és lenyugvási pozíciói eltolódnak a horizont mentén. Ezeket az extrém északi és déli pozíciókat a ziggurat látószögei jelölték, lehetővé téve a papok számára, hogy előrejelezzék a napfogyatkozásokat és kiszámolják a generációkat átfogó égi ciklusokat. A napfordulós igazítások is megjelennek. Urukban a táblák a menny házára utalnak, egy templomkomplexumra, amelynek főbejárata a nyári napfordulón a napfelkeltével van egy vonalban. Nepörs területe hasonló tájékoztató szövegeket tartalmaz, amelyek leírják, hogyan kell a templom falainak a napfelkeltés helye felé nézni az évfordulón.
De talán a legmélyebb titok, amely a ziggurat építészetében kódolva van, inkább fogalmi, mint matematikai. A sumerek a világ mindenséget egy háromszintű kozmoszként képzelték el, és a ziggurat fizikailag megtestesítette ezt a világnézetet. A csúcson, a mennyben, Anu, az ég istene uralma alatt, a csillagok felé való fizikai mászás révén érhető el. A földszinten, a föld, amelyet Enlil, a szél és vihar ura irányít, az a birodalom, ahol az emberek éltek és dolgoztak. Lent, az alapokban, az Abzu, a friss víz kozmikus mélysége, amelyet Enki, a bölcsesség és teremtés istene ural, a ziggurat alapjába épített kutak és csatornák szimbolizálnak. A ziggurat nem csupán egy templom volt. Ez egy függőleges tengely volt, amely összekapcsolta mindhárom birodalmat, egy kozmikus hegy, ahol a menny érintette a földet, és ahol a föld gyökerei leértek a primordialis vizekbe, ahonnan minden élet származott. A rituális táblák különböző szinteken végzett szertartásokat írnak le a zigguraton, mindegyik egy különböző kozmikus szférához kapcsolódik. A papok hajnalban felmentek a lépcsőkön, szimbolikusan az alvilágból a mennybe mozdulva, ahogy a nap felkelt. Éjjel leereszkedtek, tükrözve a napútját a Netherworldön. Maga az épület egy isteni földrajzi térkép lett, amelyet naponta jártak azok, akik a isteneket szolgálták. Mégis, ezek alatt a hatalmas struktúrák alatt egy másik rejtély rejlik. Több helyszínen, köztük Eridu Arukban végzett ásatások felfedték, hogy a látható zigguratokat régebbi alapokra építették. Réteg a réteg alatt, templom a templom alatt, évszázadokkal a marádható nagy emlékek előtt. Iriduban a régészek 18 egymást követő templomszintet tártak fel, a legkorábbi 5400 BC-ra datálva, több mint 3000 évvel a királyi írás feltalálása előtt. Ezek a prototemplomok már bemutatják az asztronómiai igazítást, már magukban foglalják ugyanazt a kozmikus szimbolikát, már a teret olyan elvek szerint osztják fel, amelyek évezredekkel később irányítanák a zigguratépítést. Ez egy nyugtalanító kérdést vet fel. Honnan származott ez az építészeti tudás? A hagyományos válasz a fokozatos fejlődés. Generációk építői finomították a technikákat, papok halmozták fel az égi adatokat évszázadokon át, a tudás szájhagyomány útján öröklődött, míg végül írásban rögzíthetővé vált. De a legkorábbi templomok olyan kifinomultságot mutatnak, amely teljesen kidolgozottnak tűnik, nem kísérleti jellegűnek. Az igazítások már a kezdetektől pontosak. Az arányok következetesek a több száz mérföldre elhelyezkedő helyszínek között. A szimbolikus szókincs, a háromszintű kozmosz, a kardinális tájolások, a hold és napciklusok teljesnek tűnnek. Néhány kutató azt javasolja, hogy a zigguratépítészet olyan tudást őriz, amely a történelmi feljegyzések kezdete előtt létezett, esetleg olyan kultúráktól származik, amelyeket a klímaváltozás vagy a tengerszint emelkedése űzött el a jégkorszak átmenete során. Ezek a hipotetikus elődök lehet, hogy fejlett megértéssel rendelkeztek a csillagászatról és a geometriáról, átadva azt a korai mezopotámiaiaknak, akik aztán állandó struktúrákba, végül táblákba kódolták. Mások azt állítják, hogy ez túl sok rejtét ad arra, amit gondos megfigyelés és matematikai érvelés révén meg lehet magyarázni. A sumérok zseniális csillagászok és mérnökök voltak. Nem volt szükségük elveszett elődökre, hogy megmagyarázzák eredményeiket. Generációkon át figyelték az eget, mértek, számoltak és építettek a felfedezéseik alapján. De maguk a táblák továbbra is kétértelműek. Az építkezési szövegek úgy írják le az építészeti elveket, mintha azok már régiek lennének, utalva a régi mértékekre és arra, ahogyan az idő kezdetén történt. A templomépítést a kozmikus helyreállítás aktusaként említik, nem újításként, mintha minden új ziggurat egy eredeti mintát rekonstruált volna, amelyet a világ fiatal korában állítottak fel. A modern lézerszkennelés és fotogrammetria olyan részleteket tár fel, amelyeket szabad szemmel lehetetlen észlelni. A zigguratok vályogtégla homlokzatai mikroegyusztálásokat, finom szögeket tartalmaznak a lépcsőház építésében és matematikai progressziókat a díszítő elemekben. Ezek a jellemzők olyan rétegeket sugallnak, amelyek kódolt információkat rejtenek a pusztán funkcionális geometriai kapcsolatokon túl, amelyek tanítási eszközökként, csillagászati számológépekként vagy rituális útmutatókként szolgálhattak a beavatott papok számára. A ziggurat könyvtár, obszervatórium és templom egyesített formája volt. Olyan szerkezet, amely matematikai specifikációk szerint készült, és összekapcsolta az emberi társadalmat a kozmosz ritmusával.
A Szent Rend fizikai megnyilvánulása, ahol a királyokat megkoronázták, a papok az eget követték, és a föld és az ég közötti határ elvékonyodott. De ha ezek a templomok az eget és a téglát kódolták, kozmikus terveket követve, amelyek agyakban maradtak fenn, akkor mit árulnak el maguk a mítoszok? Az epikus történetek, amelyek ezernyi táblán vannak feljegyezve, hősökről, istenekről és olyan utazásokról szólnak, amelyek a csillagok mozgását tükrözik. Milyen titkok rejlenek a táblákban, amelyek Gilgames történetét mesélik el, a királyét, akinek története legendává vált, és akinek legendája talán magát a kozmoszt kódolja. 1853-ban, Ninive romjai alatt, az ókori Asszíria palotahalmán, Hormus Rasam régész valami rendkívülit fedezett fel. Szoba után szoba tele agyagtáblákkal, ezrek és ezrek gondosan elrendezve a polcokon. Ez volt Esur-banipal király, a 7. századi Asszíria utolsó nagy királyának királyi könyvtára, aki megszállottan gyűjtötte a Mezopotámia különböző részeiből származó szövegeket. A táblák között volt egy 12 táblából álló eposz, amely aldian egyenlőtlen írásmóddal mesél egy Gilgames nevű király történetéről. Eleinte a tudósok tiszta mitológiaként kezelték, egy ősi fantáziaként, amely szuperhősökről és lehetetlen küldetésekről szól. De aztán az Urukban végzett ásatások váratlan dolgokat kezdtek felfedni. Feliratok említették Gilgamest nem mint mitikus alakot, hanem mint történelmi uralkodót. Neve megjelent téglabélyegeken, királyi listákban és közigazgatási nyilvántartásokban, amelyek körülbelül 2700 BC-re datálhatók. A templomi felajánlások neki tulajdonították Uruk hatalmas védőfalainak megépítését, amelyek egy része még ma is áll Gilgames valóságos volt. De ha az ember valóságos volt, mit kezdjünk a történetével? A Gilgames eposz, ahogy később nevezték, egy olyan király kalandjait írja le, aki 2/3 isteni és 1/3 emberi. Uruk félisten uralkodója, aki halhatatlanságot keres Enkidu, a társának halála után. A narratíva egy olyan útra viszi, amely a föld végéig tart, drága kövekkel teli kerteken és a halál vizein át, hogy megtalálja Utnapistimot, a nagyárvíz egyetlen túlélőjét, akit az istenek örök életre ítéltek. A felszínen hősies fantáziaként olvasható, de a szövegbe ágyazott csillagászati utalások olyan specifikusak és pontosak, hogy a tudósok most már sokkal kifinomultabbnak ismerik el az eposzt, mint egy mitikus narratívát, amely égi tudást kódol. Az út Gilgames és Enkidu utazásával kezdődik a cédruserdőbe, hogy megöljék Humbabát, a védőszörnyet. Ezután megölik a mennybéli bikát, amelyet Istar istennő küldött bosszúból. Ez a szekvencia a bika csillagképet és annak helyzetét tükrözi a tavaszi égen a bika korában, körülbelül 4000 és 2000 BC között, pontosan abban az időszakban, amikor az eposz legkorábbi változatai keletkeztek. De a csillagászati kódolás később a narratívában egyértelművé válik. Enkidu halála után Gilgames halhatatlanságot keres. Útja a világ szélére viszi, ahol egy Mashu nevű hegyhez érkezik, amelyet a táblákban úgy írnak le, mint a helyet, ahol a nap minden nap felkél és lenyugszik. A hegy kapujában skorpió emberek állnak, akik félelmetesek a tekintetükben, halált osztva. A képek egyértelműek. A skorpió emberek a skorpiót képviselik, azt a csillagképet, amely keleten emelkedik, míg a bika nyugaton lenyugszik, megjelölve az egyenlőségpontokat, ahol a nappal és az éjszaka egyensúlyban van. Mashu, a két csúcsú hegy, ahol a nap belép és kilép a világba, a keleti és nyugati horizontokat képviseli. Ezekben a pontos pillanatokban Gilgames útja követi a nap útját, a élők földjéből a sötétség birodalmába haladva. A skorpió embereken túl Gilgames 12 liga abszolút sötétségen keresztül halad. A 12 óra éjszaka, a nap éjszakai útja az alvilágon. Egy kertbe érkezik, ahol a fák gyümölcs helyett ékszereket teremnek. Kozmikus fényben ragyogva. Ez maga a csillagmező. Az ég, ahogy éjjel látjuk, mitikus tájjá alakul. Végül átkel a halál vizein, hogy elérje Utnapistim lakóhelyét. A horizonton túli birodalom, ahol a nap minden este lemegy, hogy hajnalban újjászületeszen. Utnapisim, akinek neve azt jelenti, hogy ő, aki látta az életet, az időn kívül él, túlélve a világot újraindító áradást. Halhatatlansága nem biológiai, hanem ciklikus. A nap örök visszatérése, a kozmikus rend végtelen megismétlődése. Itt a 11. táblában Utnapistim részletesen elmeséli az árvíz történetét. Az istenek úgy döntenek, hogy elpusztítják az emberiséget. Enki álomban figyelmezteti Utnapistimet,
utasítva őt, hogy építsen egy hajót, tömje le Bumennel, és vigye magával a családját és minden élőlény képviselőit. Az árvíz megérkezik, a vizek 7 nap és 7 éjjel emelkednek. Amikor visszahúzódnak, a hajó egy hegyre pihen. Utapisin madarakat enged szabadon, hogy szárazföldet keressen. Először egy galambot, majd egy fecskét, végül egy hollót, amely nem tér vissza. A párhuzamok a későbbi árvízmesékkel nyilvánvalóak. De ami itt számít, az a geológiai megerősítés. Az árvízréteg a Surpacnál. A katasztrofális iszaplerakódás, amelyet IE 2900-ra datálnak, összhangban áll a szövegben megőrzött kulturális emlékezettel. Az eposz nem találja ki az árvízet. Emlékezik rá. Történelmi katasztrófát szőve a kozmikus mitológiába. Gilgames megtudja Utnapistintől, hogy a halhatatlanság csak az isteneké. Az emberek élnek, meghalnak és elfelejtődnek, kivéve az általuk hátrahagyott művek révén. Az eposz azzal zárul, hogy Gilgames visszatér Urukba, belenyugodva a halandóságba, de büszkén a falakra, amelyeket épített, a városra, amelyet uralt, a kőbe és agyagba vésett örökségre. Az üzenet egyszerre kozmikus és mélyen emberi. A csillagok örök ciklusokat követnek, halál és újjászületés, lenyugvás és felkeltés, sötétség és fény. Az emberek nem. Mi kisebb íveket rajzolunk, de részt veszünk a nagyobb mintázatban azáltal, amit létrehozunk, amit emlékezünk, amit továbbadunk. Ez a rétegzett kódolás, történelmi király, mitikus hős, asztronómiai allegória magyarázza meg, miért tartott ki a történet több mint 2000 évig. A Gilgames eposz másolatait hittita, hurri és babiloni nyelven találták meg. Törmelékek bukkannak fel Megiddónál Kánaánban, Emarnál Szíriában, Uggeritnél a Földközi-tenger partján. Minden jelentős kultúra az ókori Közel-Keleten ismerte ezt a történetet, alkalmazta, újraértelmezte. Miért van ilyen tartós hatása? Mert egyszerre működött szórakoztatásként, vallási oktatásként, történelmi feljegyzésként és asztronómiai kézikönyvként. Egy fiatal írnok másolhatta a táblákat, hogy megtanulja a cuniformát, miközben egyidejűleg a halandóságról, a királyságról és a kozmikus rendről szóló leckéket is elsajátította. Egy papa rituálék során, amelyek a szezonális átmeneteket jelzik, elmondhatta az epikus történetet, Gilgames útját felhasználva a fiú éves pályájának magyarázatára a zodiákusban. Egy király hivatkozhatott Gilgames származására, hogy legitimálja uralmát, összekapcsolva dinasztiáját legendás eredetekkel. A táblák minden szinten működtek, szó szerint, szimbolikusan, politikailag, égi értelemben. A modern fordítások gyakran küzdenek e sokrétűség megragadásával. Mi elválasztjuk a mítoszt a tudománytól, az irodalmat az asztronómiától, a történelmet az allegóriától. A sumerek nem tettek ilyen megkülönböztetéseket. Számukra minden tudás egyesült. A csillagok mozgása, a királyok felemelkedése és bukása, a folyók áradása, a termények növekedése mind ugyanazon isteni rend kifejeződései voltak. Ugyanaz a kozmikus törvény különböző léptékeken megírva. Gilgames, aki a történelem és a mítosz meccéspontjában áll, megtestesíti ezt az egységet. Ő egy ember volt, aki legendává vált. Egy legenda, amely csillagképpé alakult. Egy történet, amely emlékezetet őrzött évezredeken át, agyakba kódolva, amely túlélte, amikor a kőemlékek összedőltek és a városok porrá váltak. De ha egy készlet táblának sikerült egy történelmi királyt összekapcsolnia magával a kozmosszal, asztronómiai tudást kódolva narratívába, akkor milyen más kapcsolatokra deríthetnek fényt az agyagtáblák? Ha Suma mítoszai évszázadokon átíveltek, befolyásolva kultúrákat Anatóliától a Levantáig, mi a helyzet fizikai elérhetőségükkel, kereskedelmi hálózataikkal, diplomáciai kapcsolataikkal, az utakkal és tengeri útvonalakkal, amelyek távoli földekhez kötötték őket? Milyen táblák tárják fel Száma kapcsolatait több ezer mérföldnyire Mezopotámiától? Az ősi Mezopotámiából előkerült több ezer tábla között egy különös készlet kiemelkedik. Nem adminisztratív nyilvántartások vagy vallási himnuszok, hanem valami, ami közelebb áll a politikai levelezéshez, mitikus nyelvezetbe burkolva. Ezek az Enmer szövegek, amelyeket Uruk legendás királyáról neveztek el, aki körülbelül 2700 körül uralkodott. Körülbelül kortárs Gilgamesszel, a táblák egy hosszan tartó rivalizálást írnak le Uruk és egy távoli város, Arata között, amely valahol a hegyekben, messze keleten található. Enmer követeket küld a veszélyes terepen, akik követeléseket hordanak. Fogadják el Uruk hatalmát.
Küldjenek drága köveket, aranyat, ezüstöt és lápiszlazulit templomok építésére. Ismerjék el Inanát, Uruk istennőjét, mint a legfőbbet. Arata ura visszautasítja. Üzenetek mennek oda-vissza. Kihívások kerülnek elő. A szövegek élénk részletességgel írják le ezeket az eszmecseréket, beleértve az üzenetek agyagtáblákra írásának fizikai aktusát és azok hatalmas távolságokba való eljuttatását gyalog. Egy részlet különösen figyelemre méltó, és Merkar követének olyan messzire kell utaznia, hogy olyan bonyolult verbális utasításokat hordoz, hogy elfelejti az üzenetet, mire megérkezik. Frusztráltan, Emmer Merkar inkább egy agyagtáblára vési szavait. A szöveg azt állítja, hogy ez volt az első alkalom, amikor valaki ilyesmit tett. Akár igaz, akár nem, a részlet azt sugallja, hogy a sumerek tudták, hogy egy forradalmi technológiát, írásos diplomáciai levelezés tanúi. Évtizedek óta a tudósok Aratát tiszta fikcióként kezelték, egy mitikus riválisként, akit azért találtak ki, hogy dicsőítse Rukot, egy irodalmi eszközt, amelynek nincs földrajzi valósága. A leírások túl fantasztikusnak tűnnek. Egy város a hegyvidéken a hegyeken túl, gazdag kövekben és fémekben, kulturálisan annyira kifinomult, hogy felvehesse a versenyt Suma legnagyobb metropoliszával. Hol létezhetett volna egy ilyen hely? Aztán régészek kezdtek dolgozni Irán délkeleti részén, a Halil folyó völgyében, a modern Ger város közelében. A 2000-es évek elején megkezdett ásatások váratlanul kifinomult bronzkori civilizációt tártak fel, monumentális építészettel, fejlett fémművességgel, és ami a legfigyelemre méltóbb, több ezer faragott kloritos edényt, puha kőből készült tálakat és vázákat, amelyeket bonyolult geometriai és figuratív minták díszítettek. Az ikonográfia egyértelmű volt. Kígyós sárkányok, pálmafák, bikaemberek, skorpiófigurák, mitológiai jelenetek, amelyek szinte azonosak a szamáriai hengereken és templomi domborműveken találhatókkal. Mégis, a kézművesség egyedi volt, egy regionális stílus, amely független művészeti hagyományra utal, amely párbeszédben áll a mezopotámiai kultúrával, nem pedig annak származéka. Még érdekesebb, hogy a szamáriai lelőhelyeken talált lápiszlazuli kémiai elemzései a 500 mérföldnyire lévő afganisztáni Badakhshan bányáira vezetnek vissza. Ugyanez a lápisz megjelenik Giruft kontextusokban. Kloritos edényeket találtak Giruftból Örben, Urukban és Kisben. A régészeti bizonyítékok megerősítik, amit a táblák sugalltak. Kiterjedt kereskedelmi hálózatok kötötték össze a hegyvidéki Iránt az alacsonyabb mezopotámiai területekkel az Enmar szövegekben leírt pontos időszakban. Lehet, hogy Gira egy ratta? A földrajzi leírás illik. A táblák egy rattát 7 hegyvonulaton túl helyeznek el, egy fél drágakövekkel gazdag területen. Giraffe a Zagros-hegységen túl fekszik egy völgyben, amely egykor sokkal termékenyebb volt, mint ma. A helyszín a megfelelő időszakra datálható, a KR-e 4. évezred végén és a 3. évezred elején, és a kulturális kifinomultság megfelel a szövegek leírásának. Egy rivális civilizáció, nem primitív előőrs. Más részletek is összhangban vannak. A táblák említik Arata gazdagságát Szarnelonban, egy vöröses követ, amely az ókori világban nagyra értékelt. A karneol forrásai léteznek az iráni fennsíkon. Leírják a cédrusfát, amely a hegyvidéki erdőkben nőtt volna, amelyek azóta eltűntek a klímaváltozás miatt. Referenciát adnak bonyolult öntözőrendszerekről, és a GA bizonyítékot mutat a kifinomult vízgazdálkodásra. De talán a legmeggyőzőbb bizonyíték a nyelvi elemzésből származik. A szövegek leírják Arata urának, hogy más nyelvet beszél, mint a sumér, fordítást igényelve. A korai Giruft feliratok egy protoelomite írást használnak, amely eltér az ununiformtól, ami arra utal, hogy a régiónak saját írásrendszere volt, amely a sumerekkel egyidős. Két írástudó civilizáció érintkezésben, mindegyik különböző szimbolikus rendszereket használva hasonló ötletek rögzítésére. A táblák diplomáciai jellege teszi őket rendkívülivé. Ez nem homályos mitológiai földrajz, távol a varázslatos hegyek földjén. Ezek konkrét leírások a politikai tárgyalásokról városi központok között, amelyek 100 mérföldnyire, nehéz terepen helyezkednek el egymástól. Az a tény, hogy ilyen levelezés létezett KR-e 2700 körül, több mint 1000 évvel visszavetette a nemzetközi diplomácia történelmét. A táblák üzenetküldőkről számolnak be, akik hetekig utaztak, hegyvidéki átjárókat keresztezték, idegen területeken navigáltak, állami üzeneteket hordozva, amelyek megjegyzést vagy írásos nyilvántartást igényeltek.
Kereskedelmi tárgyalásokat, adóköveteléseket, vallási vitákat és kulturális versenyt írnak le. Ez az államigazgatás. A legkorábbi bizonyítékaink a távoli politikai egységek közötti hivatalos diplomáciai kapcsolatokra. Azok a kereskedelmi hálózatok, amelyeket ezek a kapcsolatok támogattak, hatalmasak voltak. Aratán túl a sumér táblák más távoli helyeket is említenek. Dilman gyakran az iráni öbölbeli Bahreinhez azonosították, amelyet a Réz és Gyöngyé kereskedelmi központjaként írtak le. Férfiak, valószínűleg az Omen-félsziget, a diorit és rézérc forrása. Meluha, szinte biztosan az indusvölgyi civilizáció, több mint 1000 mérföldnyire Mezopotámiától, karneol, elefántcsont és egzotikus fák szállítója. Az adminisztratív táblák listázzák az összes régióból érkező importot. A kereskedelmi partnerek között a súlyok és mértékek egységesítve voltak. Az Indusvölgyből származó pecsétek mezopotámiai kontextusban és fordítva is megtalálhatók. Ez volt a bronzkori globalizáció, egy kereskedelmi hálózat, amely a Földközi-tengertől az Indusig terjedt, vagy írásos szerződések, egységesített valuták és agyagban rögzített diplomáciai protokollok révén valósult meg. A klímatudomány egy új dimenziót ad a történethez. A paleoklíma adatok azt mutatják, hogy az iráni fennsík jelentősen nedvesebb volt a KR-e 4. és 3. évezredben. Azok a folyóvölgyek, amelyek ma félszárazak, mezőgazdaságot és sűrű települést támogattak. Ez magyarázza, hogyan tudta Arata fenntartani azt a népességet, amely képes volt luxuscikkeket előállítani export céljából, és támogatni azt az iparos osztályt, amely szükséges volt az ilyen kifinomult kézművességhez. De KR-e 2000-re ugyanazok a klímaváltozások, amelyek elpusztították Sumert, a hegyvidékeket is érintették. Az esőzés csökkent, a folyók apadtak, a mezőgazdasági zónák összezsugorodtak, sok iráni fennsíki helyszín elhagyatottá vált, a kereskedelmi hálózatok megrepedtek, és Arata, ha a zsiráf valóban a helyszíne volt, eltűnt a történelemből, csak a mezopotámiai romok alatt eltemetett táblákban emlékeztek rá, az eme szövegek pedig megőrzik egy olyan világ emlékét, amely összekapcsoltabb volt, mint valaha is képzeltük. Megmutatják, hogy még az emberiség legkorábbi városi fázisában sem fejlődtek a városok elszigetelten. Az ötletek, áruk és írásos üzenetek hatalmas távolságokat tettek meg. A kulturális hatás több irányban áramlott, és a diplomáciai kapcsolatok, rivalizálások, szövetségek, tárgyalások már formálták a nemzetközi kapcsolatokat. Maguk a táblák váltak ennek a kapcsolatnak a közvetítőjévé. Agyagüzeneteket hordozva hegyvidéki átjárókon, a kereskedett áruk listáit, diplomáciai levelezést, amely írásos formát igényelt, mert a szóbeli memória nem tudta fenntartani az ilyen összetett, részletes kommunikációt ilyen távolságokon. Ebben az értelemben az aratatáblák mélyreható újítást képviselnek. A írás használata nem csupán nyilvántartásra vagy vallási szövegekre, hanem a távoli hatalmak közötti kommunikációra is kiterjed. Az a technológia, amely végül lehetővé tette a birodalmak, a nemzetközi jog és a globális kereskedelem kialakulását, mind megtalálható ezekben a követelményüzenetekben, amelyek Uruk és egy hegyi város romjai között utaztak, amelyek 4000 évig feledésbe merültek. Még ha a rivális királyok és távoli városok leírásai bőségesek is, a táblák furcsa módon hallgatnak egy figyelemre méltó részletről, amely máshol, a szamáriai feljegyzésekben megmaradt. A végtelen férfi uralkodók, katonai hadjáratok és diplomáciai cserejegyzékek között egy rendkívüli figura tűnik fel. Valaki, aki a régi közel-keleti királyság szigorú konvenciói szerint egyáltalán nem létezhetne. Melyik nő neve szerepel a királyi listán, nem mint királyné, hanem mint saját jogán uralkodó? A szamáriai királyi lista, minden lehetetlen uralkodásával és isteni genealógiájával, több száz nevet tartalmaz az évezredek során rögzített és legendás történelemben. Eridu, Uruk, Juai, Lagas, kis királyai. Dinasztia után, hódítás után. A lista módszeresen rögzíti a királyság városról városra való átvitelét, mindig férfi uralkodók által, kivéve egyszer. A kis harmadik dinasztiájában, körülbelül kr. 2500 körül, egyetlen sor megszakítja a mintát. Kuba, a kocsmáros, aki megszilárdította kis alapjait, király lett és 100 évig uralkodott. A részlet több szinten is megdöbbentő. Először is, ő egy nő, az egyetlen női uralkodó, aki egyedüli uralkodóként szerepel az egész dokumentumban. Másodszor, foglalkozása meg van határozva. Kocsmáros, nem papnő, nem királyi feleség, nem nemes születésű.
Harmadszor, uralkodása sikeresnek van leírva, dinasztikus stabilitást teremtve, nem pedig egy rövid megszakítást a törvényes uralkodásban. Nincs magyarázat arra, hogyan történt ez. A táblák egyszerűen megállapítják a tényt, és tovább lépnek. Egy olyan kultúrában, ahol a politikai hatalom túlnyomó részt férfiak kezében volt, ahol a királyságot isteni megbízatásként fogták fel, amely apáról fiúra szállt, ahol a templomi hierarchiák és a katonai parancsnoki struktúrák kizárták a nőket a legmagasabb pozíciókból. Kubaba jelenléte a királyi listán magyarázatot követel. Néhány tudós kezdetben írnoki hibát vagy félreértelmezést feltételezett. Talán Kubaba egy férfi uralkodó volt, akinek nevét feminizálták a későbbi másolatokban. Talán a bejegyzés egy rövid ideig kiskorú fia helyett uralkodó királyi régensre vonatkozott. Talán a kocsmáros cím metaforikus volt, jelezve valamilyen kultikus szerepet, amelyet már nem értünk. De a bizonyítékok nem támasztják alá ezeket a leértékeléseket. A királyi lista több független változata is tartalmazza Baba nevét következetes részletekkel. Neve egyértelműen női a szamáriai nyelvtanban. És ami a legfontosabb, más táblák történelmi tényként hivatkoznak uralkodására, nem legendaként. A kisből származó adminisztratív szövegek említik nevét olyan összefüggésekben, amelyek tényleges kormányzást sugallnak. A uralkodásához datált jogi dokumentumok fennmaradtak. A templomok felszentelései építkezési projektekkel hozzák összefüggésbe. A régészeti feljegyzések, bármennyire is töredékesek, megerősítik, hogy valaki, akit Kubabának hívtak, uralkodott Kisban, és elég stabil irányítást tartott fenn ahhoz, hogy a későbbi generációk emlékezzenek rá. Az, hogy eredetileg kocsmáros volt, szintén érdekes. Az ókori Mezopotámiában a kocsmák kétértelmű társadalmi státusszal bírtak. Szükséges intézmények voltak, ahol a munkások összegyűltek, ahol a sör, mint táplálkozási alap, elosztásra került, ahol informális üzleti tranzakciók zajlottak. A kocsmárosok jellemzően nők voltak, akik olyan létesítményeket irányítottak, amelyek gazdasági és társadalmi funkciókat is elláttak. De a kocsmák a tisztes társadalom peremén is léteztek. A prostitúcióval, szerencsejátékkal és azzal a laza társadalmi keveredéssel hozták összefüggésbe, ami a vallási hatóságokat idegessé tette. Hammurabi törvénykönyve, amely évszázadokkal Kaba után íródott, több törvényt szentel a kocsmárosok szabályozásának, gyanakvással kezelve őket, mint a rendzavarás potenciális forrásait. Mégis, valahogy ebből a marginalizált helyzetből Kubaba a kis trónjára emelkedett, Suma egyik fővárosállamára, egy politikai központra, amely urukkal és úrral versengett a regionális dominanciaért. A királyi lista nem forradalmat vagy hatalomátvételt ír le. Az ő uralkodását legitimnek mutatja, a dinasztiák természetes öröklődésének részének. Egy elmélet azt sugallja, hogy a politikai instabilitás időszakában emelkedhetett hatalomra, talán egy ÜRT betöltve, amikor az előző uralkodó család összeomlott vagy nem tudott örökösöket produkálni. 100 éves uralkodása, valószínűleg szimbolikus, nem pedig szó szerinti, akkor vagy egy hosszú stabilitási időszakot, vagy egy általa alapított dinasztiát képviselne, amely több generáción át tartott. Ez az értelmezés támogatást nyer azután következőkből. A királyi lista rögzíti, hogy Kuba megszilárdította kis alapjait. Olyan nyelvezetet használnak máshol, amely a káosz után rendet helyreállító, intézményeket újjáépítő, új adminisztratív rendszereket létrehozó uralkodókról szól. Az ő uralkodása fordulópontot jelent, stabilizálódást az űrzavar után. Az a tény, hogy a foglalkozása egyáltalán említésre kerül, jelentős. A legtöbb királyt csak névvel és várossal azonosítanak. Amikor a foglalkozások megjelennek, jellemzően papi vagy katonai jellegűek. A kocsmáros említése azt sugallja, hogy ez a részlet túl figyelemre méltó volt ahhoz, hogy elhagyják. Ez volt az, ami emlékezetessé tette a történetét, az a rendkívüli eredet, ami a felemelkedését figyelemre méltóvá tette. De Kaba története nem ér véget a halálával vagy akár a dinasztiája végével. Valami furcsább történik. Istennővé válik. Későbbi évszázadokban, ahogy a sumér kultúra keveredik az akkáddal, majd a babilonival, és északra terjed Anatóliába, egy Kubaba nevű istennő kezd megjelenni a vallási szövegekben. A KR.E. második évezredre már Szíriában és Anatóliában is anyai istennőként imádják, aki a termékenységgel, szuverenitással és védelemmel hozható összefüggésbe. Ikonográfiája gránátalmát és tükröt ábrázol, az élet és az igazság szimbólumait.
Krisztus előtt az első évezredben a görögök találkoztak ezzel az istennővel, Friával, és beemelték a panteonjukba, mint Cibelt, a nagyanyát, az ókori mediterrán világ egyik legfontosabb istenségét. Kultusza Rómába is eljut, ahol Magna Martjaként tisztelik, bonyolult rituálékkal és extatikus ünneplésekkel. A kapcsolat világosnak tűnik. Egy történelmi nő, aki Kisté uralta, évszázadok alatt isteni figurává válik. Az emlékezet mítosszá alakul. Egy kocsmáros, aki hatalmat lát a korai dinasztikus időszakban, a királyokat kormányzó kozmikus anyává válik. Ez a folyamat, a történelmi személyek istenivé avatása, nem egyedik Kaba esetében. Gilgames hasonló pályát követett. De ami Kaba esetét figyelemre méltóvá teszi, az mindkét szakasz megőrzése. Azok a táblák, amelyek halandó uralkodóként rögzítik őt, és azok a feliratok, amelyek istennőként tisztelik, több mint 1000 év távolságra vannak egymástól. Megmutatja, hogyan dolgozták fel a bronzkori társadalmak a kivételes egyéneket. Amikor valaki drámaian megszegte a normális mintákat, egy nő uralkodott ott, ahol csak férfiaknak kellett volna, egy közember emelkedett fel ott, ahol csak a nemességnek kellett volna uralkodnia, nem lehetett őket egyszerűen szokatlan emberekként megjegyezni. Többé kellett őket osztályozni, mint ami több, mint ember. Kivételes teljesítményeiket isteni lényeg által magyarázták, nem pedig történelmi körülmények által. A korai női vezetés megértésére gyakorolt hatások mélyrehatóak. Kubaba jelenléte a királylistán bizonyítja, hogy a nők bizonyos körülmények között gyakorolhattak szuverén politikai hatalmat a bronzkori Mezopotámiában. Az a siker, amellyel ezt a hatalmat meg tudta tartani, az alapok megszilárdításának képessége olyan kompetenciát sugall, amelyet a kortárs források elismertek. Mégis az a tény, hogy ő egyedüli volt, az egyetlen nő a több száz férfi uralkodó között, megmutatja, mennyire kivételes volt ez. A szamáriai civilizáció politikai struktúrái, vallási ideológiái és társadalmi hierarchiái úgy épültek, hogy kizárják a nőket a legfelsőbb kormányzásból. Kubaba nem a szabályt, hanem a kivételt képviseli. Az a rendkívüli eset, amely bizonyítja, mennyire merevek voltak a normális minták. Története, amely táblákon maradt fenn, szétszórva múzeumokban és magángyűjteményekben, megörökít valami lényegeset arról, hogyan válik a történelem legendává, és a legenda teológiává. A agyag rögzíti a tényeket. Egy nő uralkodott, a későbbi generációk, akik nem tudták ezt a tényt a világképükbe illeszteni, átalakították azt. A nő isteni lesz, és végül az isteni figura teljesen elhomályosítja a történelmi szemét, amíg csak a mítosz marad. De a táblák emlékeznek, hogy az istennő alatt a kocsmáros rejlik. A kozmikus anya alatt kis uralkodója fekszik. És ebben az emlékezet rétegződésében az agyag megőrzi azt, ami elfeledett volna. Egy nő, aki dinasztiát formált, aki a történelem első átfogó politikai nyilvántartásában szerepel, aki minden elvárást meghazudtolva uralta az ókori világot. Ha valaki a perifériáról, egy királyi vér nélküli kocsmáros, alapvetően meg tudta változtatni Száme politikai táját, akkor milyen más rendszereket hoztak létre a samriák, amelyek nem csak a saját világukat, hanem az egész civilizáció jövőjét is átalakítanák. Milyen matematikai keretet fejlesztettek ki, amelyet még ma is használunk, 3000 évvel azután, hogy városaik porrá váltak. Minden alkalommal, amikor rápillantasz egy órára, Száme matematikát használsz. Minden alkalommal, amikor iránytűvel navigálsz, szöget mérsz, vagy a zodiákust említed, egy 5000 évvel ezelőtt Mezopotámia vályogtégla városaiban feltalált numerikus rendszert használsz. A sumerek nem 10-es számrendszerben számoltak, mint a legtöbb modern rendszer. Ők 60-as számrendszerben számoltak. Ez a 60-as alapú matematikai rendszer teljesen kidolgozva jelenik meg a legkorábbi agyagtáblákon, világos fejlődési szakaszok nélkül, amelyek ehhez vezettek. KR-e 3000-re a számíírnokok kifinomult helyértéknotationt használtak, összetett számításokat végeztek, és csillagászati megfigyeléseket rögzítettek olyan matematikai keretek segítségével, amelyek évezredeken át alapvetően változatlanok maradtak. A kérdés, amely a történészeket foglalkoztatja, nem az, hogy ez a rendszer működött-e, nyilvánvalóan működött. De miért választották először a 60-at? A 10-es alapintuitívnak tűnik. Az embereknek 10 ujjuk van. A kezeken való számolás természetesen a 10-es rendszerekhez vezet, amiért a legtöbb kultúra függetlenül fejlesztette ki a 10-es matematikát. De a 60-as alap látszólag önkényes, szükségtelenül bonyolult egy olyan civilizáció számára,
amely éppen csak kezdte felfedezni az absztrakt numerikus gondolkodást. Kivéve, hogy nem önkényes egyáltalán. A 60 matematikailag kivételes. Ez a legkisebb szám, amely osztható 1, 2, 3, 4, 5 és 6-tól. Ez azt jelenti, hogy egyenletesen osztható felekre, harmadokra, negyedekre, ötödökre és hatodokra anélkül, hogy törteket generálna. Lényeges előny egy olyan kultúra számára, amely agyagtáblákon végez számításokat, és nincs könnyű módja a tizedesek ábrázolásának. Gyakorlati szempontból, mint például a rációk felosztása, a földmérés vagy a munkaerő arányok kiszámítása, a 60-as alap megszüntette a zűrzavaros maradékokat, amelyek a 10-es osztást sújtják. De a választás mélyebbre nyúlik, mint a gyakorlati kényelem. A 60 csillagászati szempontból is jelentős. A sumerek megfigyelték, hogy a zodiákus, azaz égövezet, amelyen a nap, a hold és a bolygók mozognak, 12 szakaszra osztható, amelyek megfelelnek a 12 holdhónapnak. Minden szakasz további 30 fokra osztható, így összesen 360 fokot kapunk egy körben. Ez a 12 az 30 struktúra, amely megfigyelhető égi ciklusokon alapul, természetesen olyan számokat eredményez, amelyek kompatibilisek a 60-as matematikával. Megfigyelték, hogy 6-60 napos időszak körülbelül egy napévet jelent. Hogy 60 holdhónap szinte pontosan 5 napévet jelent. Hogy a Vénusz szinódikus periódusa, az idő, amely a reggeli és esti csillag megjelenése között telik el, elegánsan kifejezhető 60-as törtekben. A matematikai rendszer és a kozmikus világ, amelyet leírt, úgy illeszkedik össze, mint egyetlen mechanizmus alkotó részei. A bizonyíték arra, hogy ez a matematika mennyire kifinomultá vált, a múzeumi gyűjteményekben szétszórt táblákon jelenik meg. Az egyik legfigyelemreméltóbb a Plimpton 322, egy agyagtábla, amely körülbelül 18800 BC-ból származik, és jelenleg a Columbia Egyetemen található. Első pillantásra úgy tűnik, mint egy adminisztratív nyilvántartás, 4 oszlopszámokkal, 15 sorban elrendezve. De amikor a matematikusok alaposan elemezték a 20. században, rájöttek, mit látnak. Pitagoraszi hármasok, 3 szám halmazai, amelyek kielégítik az a BC egyenletet. Az a kapcsolat, amely a derékszögű háromszögeket definiálja, állítólag több mint 1000 évvel később lett felfedezve Pitagorasz által. A tábla ezeket a hármasokat rendszerszerűen, nem véletlenszerűen sorolja fel. A számelmélet kifinomult megértésével van megszervezve, ami azt mutatja, hogy a babiloni matematikusok, a sumér matematikai hagyomány örökösei, értették a négyzetek és gyökök közötti kapcsolatokat, képesek voltak új pitagoraszi hármasokat generálni a meglévőkből, és a tiszta matematikát messze túl a gyakorlati számításokon is felfedezték. Ez nem a mezők felmérésére vagy falak építésére szolgáló matematika volt. Ez a numerikus kapcsolatok elméleti felfedezése volt. Matematika önmagáért, amelyet olyan írnokok űztek, akik szépséget találtak az absztrakt mintázatokban. A 60-as számrendszer tette lehetővé ezt a fajta felfedezést. Gazdag oszthatósága lehetővé tette a bonyolult törteket, összetett arányokat és pontos csillagászati számításokat, amelyek más numerikus keretekben nehezen kezelhetők vagy lehetetlenek lettek volna. Az árnyékfedezések előrejelzését, a bolygók helyzetét és a holdciklusokat rögzítő táblák több generáción átívelő megfigyelési programokat mutatnak be, ahol az adatok évszázadok során halmozódtak. Minden generáció finomításokat adott a örökölt táblázatokhoz. Ez a folytonosság kulcsfontosságú. A pontos csillagászati előrejelzés türelmes megfigyelést igényel olyan időskálákon, amelyek hosszabbak, mint az egyes életek. A sumérok valószínűleg fenntartották az intézményi struktúrákat, templomi iskolákat, írnokakadémiákat, csillagászati papságokat, amelyek megőrizték az adatokat generációkon át, kollektív tudást építve, amelyet egyetlen megfigyelő sem tudott volna elérni. Gondoljunk a napi egyenlőségek folyamatára, a korábban említett 26,000 éves ciklusra. Ezt közvetlenül nem lehet megfigyelni egy emberi élet során. Összehasonlítást igényel az évszázadokkal elválasztott megfigyelések között, észlelve, hogy a csillagok helyzete fokozatosan eltolódik a naptárhoz képest, majd extrapolálva a teljes ciklust a töredékes adatokból. Az, hogy a sumérok úgy tűnik, hogy megértették ezt a jelenséget, arra utal, hogy hozzáférésük volt olyan feljegyzésekhez, amelyek sok generáción átíveltek, és táblákban maradtak fenn, amelyek túlélték a tüzeket, árvizeket és politikai zűrzavarokat. Az időmérési rendszerük tükrözi ezt a csillagászati alapot.
A napot 12 dupla órára osztották, mindegyik 30 kis T tartalmazott. A kisebb egységek, amelyeket mi 4 percnek ismerünk fel. A struktúra a zodiákus szervezését tükrözi. 12 főosztás, mindegyik a 60-as alaplogika szerint elosztva. A nap és az éjszaka nem különálló rendszerek voltak. A kozmosz ugyanazon kerekeinek részei voltak, matematikailag kompatibilis egységekben mérve. Ezért használja a modern időmérésünk még mindig a 60 másodpercet egy percben, 60 percet egy órában. Amikor a henisztikus csillagászok átvették a babiloni csillagászati táblázatokat, örökölték a 60-as alapú időmegosztásokat az adatokkal együtt. Amikor az iszlám tudósok megőrizték és kiterjesztették ezt a tudást a középkor során, fenntartották a 60-as alapú struktúrát. És amikor a reneszánsz Európa újra felfedezte ezeket a szövegeket, beépítették a sumer szeximális rendszert a mechanikus órákba, amelyek végül a globális időmérés standardizálásához vezettek. Minden karóra egy sumer műtárgy. Ugyanez vonatkozik a szögmérésre is. A 360 fokos kört 60 percíve fokra osztják, amelyeket további 60 árk másodpercre osztanak. Ez az egész rendszer közvetlenül a sumer csillagászati gyakorlatból származik. Amikor a navigátorok útvonalakat terveznek, amikor a mérnökök pályákat számítanak ki, amikor a csillagászok térképezik az eget, matematikai kereteket használnak, amelyeket az ókori Mezopotámiában találtak ki. Még a zodiákus 12 jelének struktúrája is megőrzi a sumer kozmológiát. A csillagképek maguk megelőzik a sumert. Az emberek mindig is láttak mintákat a csillagokban. De a szisztematikus 12-es felosztás, a 30 fok hozzárendelése egy jelhez, a zodiákus pozíciók integrálása a matematikai csillagászatba. Ezek az újítások a sumer templomi obszervatóriumokból származnak, ahol a papok az égi ciklusokat követték, hogy meghatározzák az ünnepek időpontját, előrejelezzék a napfogyatkozásokat és értelmezzék az isteni akaratot. A táblák felfedik, mennyire mélyen behatolt a matematika a sumer tudatba. Nem választották el a számítást a kozmológiától, vagy a geometriát a teológiától. A számok voltak a nyelv, amelyen keresztül az isteni rend kifejezte magát. Ugyanazok az arányok, amelyek a templomépítészetet irányították, a bolygók mozgásában is megjelentek. Ugyanazok a felosztások, amelyek a naptárt szervezték, a rituális időt is struktúrálták. Ez az egységes világkép, ahol a matematika, a csillagászat, az építészet és a vallás egy zökkenőmentes egészet alkotott, magyarázza a rendszerek tartósságát. A 60-as alap nem csupán egy számolási módszer volt. Ez volt a keret a valóság megértésére, összekapcsolva az emberi tevékenységet a kozmikus mintázattal. Elhagyni azt annyit jelentett volna, mint lebontani egy egész világképet. Így fennmaradt az adi, babiloni és asszír birodalmakon keresztül, a henisztikus csillagászat és az iszlám matematika révén az európai tudományba, végül pedig a globális modernitásba. A táblák, amelyek megőrzik ezt a tudást, törékeny agyagból készültek, ék alakú jelekkel bevésve, matematikai igazságokat hordozva 5000 éven át. De a matematika nem volt az egyetlen dolog, amit ezekben a táblákban rögzítettek. Az adminisztratív szövegek egy másik titkot fednek fel. Olyan kapcsolatok bizonyítékai, amelyek távolságokat ölelnek fel, amelyeket a bronzkori civilizációknak rendszeresen lehetetlen lett volna áthidalni. Ha a 60-as alapú matematika a sumert a fölötte lévő kozmoszhoz kötötte, milyen hálózatok kötötték őket távoli földekhez, sivatagokon, hegyeken és tengereken át? Milyen táblák fedik fel a kereskedelmi útvonalakat, amelyek összekötik a mezopotámiai városokat a több ezer mérföldnyire lévő civilizációkkal, létrehozva a történelem első globális gazdaságát? Az Urból előkerült adminisztratív táblák között egy kategória meglepően gyakori. Kereskedelmi nyilatkozatok, amelyek távoli földekről származó árukat sorolnak fel. Ezek nem homályos utalások a külföldi luxusokra, hanem konkrét helynevek, mennyiségek és rakományrészletek, amelyek egy meglepően kifinomult kereskedelmi hálózatot fednek fel. 3 név jelenik meg ismételten. Dilman, Magen és Malua. Dilman, amely a modern Bahrein és a keleti arab partvidék azonosítják, központi kereskedelmi csomópontként szolgált. A táblák transzitmenti pontként írják le, ahol a távoli forrásokból származó árukat összegyűjtötték, mielőtt végső szállításra került volna a mezopotámiai városokba. Rézrudak, gyöngyök, féldrága kövek, egzotikus fák, mind Dilman kikötőin keresztül áramlottak.
Néhány szöveg szinte mitikus kifejezésekkel írja le, mint egy tiszta földet, egy paradicsomot, ahol a betegség és a halál ismeretlen volt, ami arra utal, hogy spirituális jelentőséggel bírt kereskedelmi fontosságán túl. Magen, valószínűleg az ománi félsziget, biztosította a fekete diorit követ, amelyet királyi szobrokhoz és feliratokhoz használtak. A táblák konkrét szállítmányokat rögzítenek. 20 talent réz Maganból. Diorit Magan hegyeiből. Az Ammani part menti régészeti felmérések kiterjedt ősi rézbányászati műveleteket tártak fel. Salakhalmok és olvasztóhelyek, amelyek pontosan összefüggésbe hozhatók a sumér szövegekben említett időszakokkal. De Malua a legfigyelemreméltóbb az áruk alapján, amelyeket leírnak. Karneol gyöngyök, elefántcsont, egzotikus fa, háborús fák, különleges kerámia stílusok. A tudósok most magabiztosan azonosítják Maluát a modern Pakisztánban és Északnyugat-Indiában középpontjában álló indusvölgyi civilizációval, több mint 1000 mérföldnyire a déli Mezopotámiától, nyílt óceánon át. Ennek a kapcsolatnak a bizonyítéka túlmutat a szövegeken. Az indusvölgyi pecsétek, jellegzetes négyzet alakú bélyegzőpecsétek egyedi ikonográfiával és megfejtetlen írással, mezopotámiai régészeti kontextusban kerültek elő Urukban és Kisben. Ezzel szemben a mezopotámiai henger alakú pecsétek az Indus helyszínein, mint Lotol és Mohenjo-daro, bukkantak fel. A sumér királyi sírokban talált karneol gyöngyök kémiai elemzése a Gujárat állambeli konkrét kőbányákhoz vezeti vissza eredetüket. Ez nem alkalmi kapcsolat volt. Ez fenntartott volt. Rendszeres kereskedelem, amely évszázadokon át fennmaradt. A tengeri régészet elkezdte rekonstruálni ezeket a gyökereket. Ősi kikötői létesítmények a Perzsa-öbölben. A táblák hivatkozásai konkrét hajótípusokra és rakománykapacitásokra, a kereskedelmi partnerek között használt standardizált súlyok és mértékek bizonyítékai, amelyek formális kereskedelmi megállapodásokat sugallnak. A táblák professzionális kereskedői osztályokat, szállítási szerződéseket és még biztosításszerű megállapodásokat is leírnak, ahol a tengeri veszteségeket a befektetők között osztották el. Ez volt a bronzkori globalizáció, egy kereskedelmi hálózat, amely a keleti földközi-tengertől az Indus folyóig terjedt, írásos szerződésekkel, standardizált valutákkal és diplomáciai protokollokkal megkönnyítve. Az áruk olyan útvonalakon mozogtak, amelyek később a selyemút alapjaivá váltak. De ezek a tengeri és szárazföldi átjárók már régiek voltak, amikor Babilon hatalomra jutott. A táblák nem csak azt rögzítik, hogy mit kereskedtek. Felfedik, hogyan működött a kereskedelem. A kereskedő céhek, a templomi intézmények, amelyek finanszírozták az expedíciókat, a szerződéseket szabályozó jogi keretek, a diplomáciai kapcsolatok, amelyek biztosították a biztonságos áthaladást idegen területeken. Ez bonyolult volt. Rendszerszintű nemzetközi kereskedelem 2000 évvel a római birodalom előtt. Henger alakú pecsétek lehetetlen precizitással. Míg az adminisztratív táblák rögzítették a kereskedelmet, egy másik kategória, az artefaktumok hitelesítette azt. Henger alakú pecsétek. Ezek a kis kőhengerek, amelyek általában nem nagyobbak egy hüvelyknél, bonyolult jelenetekkel voltak faragva, majd nedves agyagon végiggurítva lenyomatokat hagytak a dokumentumokon, tárolóedényeken és személyes levelezésen. Minden felnőtt a sumér társadalomban birtokolt egy pecsétet. Ezek egyszerre működtek jogi aláírásként, személyes azonosítóként és spirituális védelemként. A szerződések nem voltak érvényesek minden fél lenyomott pecsétje nélkül. A tárolószobákat agyagpecsétekkel biztosították, amelyek megsérültek, ha manipulálták őket. A levelek pecsétlenyomatokat hordoznak, amelyek bizonyítják a feladó személyazonosságát, de egyes pecsétek túllépnek utilitárius funkciójukon. A legszebb példák, amelyeket gyakran királyi vagy papi kontextusban találnak, olyan mestermunkát mutatnak be, amely a lehetetlenség határánál nagyítás alatt ezek a pecsétek mikroszkopikus precizitással részleteket tárnak fel, egyedi faragású ujjak, mindegyik kisebb, mint egy tűfej. Cunir formájú feliratok, amelyek éppen hogy látható ékekkel készültek. Kozmológiai jelenetek, amelyek bolygókkal kapcsolatos vonulásokat, mitológiai narratívákat vagy rendkívüli bonyolultságú geometriai mintákat ábrázolnak, mint kemény kövekbe, mint a lápisz, lazuli, hematit vagy szerpentinit, faragva. A sumér kézművesek rendelkezésére álló eszközök nem kellett volna lehetővé tegyék ezt a precizitást. Mégis, a munka létezik, megőrizve a világ múzeumi gyűjteményeiben. Néhány pecsét olyan részleteket tartalmaz,
hogy a modern kutatók vitatkoznak arról, hogy az ókori kézművesek használtak-e nagyító lencséket, kvarckristályt vagy vízzel töltött üveggömböket, amelyek megnagyobbíthatták a munkafelületet. Az ilyen optikai eszközök végleges bizonyítékát nem találták meg mezopotámiai kontextusban. Mégis, a munka önmagában úgy tűnik, hogy megköveteli létezésüket. Az alternatíva, hogy a pecsétvágók ezt a precizitást segédeszközök nélkül, puszta látással és rendkívüli ügyességgel érték el, talán még figyelemre méltóbb, olyan kézügyesség és művészi képességek szintjeit sugallva, amelyek megkérdőjelezik az ókori képességekről alkotott feltételezéseinket. Ezeken a pecséteken gyakran kozmikus témák jelennek meg. A nap, a hold és Vénusz specifikus konfigurációkban elrendezve. Istenek állnak hegyeken, amelyek égi birodalmakat képviselnek, vonulások, amelyek a zodiákus szekvenciákat tükrözik. Ezek nem csupán díszítő elemek voltak. Ezek hordozható kozmológiák, a Szent Rend miniaturizált ábrázolásai, amelyeket tulajdonosaik identitásként és védelemként hordtak. Minden pecsét egyedi volt. Amikor agyagba nyomták, olyan aláírást hagyott, amelyet nem lehetett hamisítani. Az ókori világ megfelelője a biometrikus azonosításnak. De a jogi eszközökön túl szellemi tárgyak is voltak. Sok közülük imákat vagy védelmi formulákat tartalmazott. Néhány megnevezte a tulajdonosait és isteni védelmet hívott segítségül. A halottakkal együtt temették el őket, ami azt sugallja, hogy a személyazonosság és a védelem a halálon túl is kiterjedt. A táblák és pecsétek együtt működtek, mint egy rendszer. A pecsétnyomattal érvényesített írásos feljegyzések egy olyan információs hálózatot hoztak létre, amely megbízhatóbb volt, mint a szóbeli tanúvallomás. A kereskedelem, a jog és az adminisztráció mind két elem kombinációjára támaszkodott. E két elem nélkül a táblákban rögzített összetett társadalom nem működhetett volna. Az énekek és vallási szövegek között egy tábla kiemelkedik váratlan gyakorlatiasságával. A Ninkasihoz, a sör istennőjéhez írt himnusz, amelyet Kr.e. 1800 körül írtak, de sokkal régebbi hagyományokat őriz, egyszerre működik vallási költeményként és sörfőzési receptként. A szöveg részletesen leírja a árpa áztatását, amíg csírázni nem kezd, a csírázott gabona szárítását és őrlését, vízzel és mézes kenyérrel való keverését, erjesztését, szalmából készült szőnyegeken való szűrését és nagy korsókban való tárolását. Kövesd ezeket az utasításokat pontosan, és olyan sört készítesz, amely lényegében megegyezik azzal, amit a sumér munkások ittak 45 évszázaddal ezelőtt. A modern sörfőzők pontosan ezt tették, kizárólag a himnuszban leírt összetevőket és technikákat használva. Újraalkották az ókori sumér sört. Egy sűrű, táplálóital, inkább folyékony kenyér, mint modern sör, szívószálon keresztül fogyasztva, hogy elkerüljék az üledéket az alján. De ez nem szórakoztató ivás volt. A sör alapvető volt a sumér civilizáció számára olyan módokon, amelyek messze túlmutattak az italozáson. A táblák rögzítik, hogy a munkások napi söradagokat kaptak a bérük részeként, nem luxusként, hanem alapvető táplálékként. A sörfőzési folyamat a gabonát könnyebben emészthetővé tette, növelte tápértékét, és megtisztította a vizet, amely egyébként betegségeket hordozhatott volna. A sör kalóriát, B-vitaminokat és táplálékot biztosított, amely fenntartotta a ziggurát építő, csatornákat ásó és földeket betakarító munkásokat. Emellett mély vallási jelentőséggel bírt. A sört az isteneknek ajánlották a templomi rituálék során. A himnusz Ninkasit úgy írja le, mint aki nagy lapáttal kezeli a tésztát, egy gödörben keverve, édes aromákkal. A nyelvezet tiszteletteljes, a sörfőzést szent cselekedetként kezeli, a sör összekapcsolta a halandót és az istenit, az emberi munkát és a kozmikus rendet. A benne résztvevő biokémia meglepően kifinomult. A csíráztatott gabona, amelyet szárítás előtt hagynak csírázni, aktiválja azokat az enzimeket, amelyek a keményítőket cukrokká alakítják. Az erjesztés ezeket a cukrokat alkohollá alakítja, miközben széndioxidot és ízanyagokat termel. A hőmérsékletszabályozás, az időzítés és az összetevők arányai mind befolyásolják a végterméket. A sumérok empirikusan értették ezeket az elveket, olyan technikákat fejlesztettek ki, amelyeket tudományosan csak a 19. században magyaráztak meg. A táblák a sör gyógyászati alkalmazásait is rögzítik. Különböző gyógynövényekkel vagy ásványi anyagokkal keverve, különféle kezelések szállítóeszközeként szolgált. A receptek söralapú gyógymódokat írnak le emésztési problémákra, fertőzésekre, sőt még fogászati gondokra is.
Az alkoholtartalom segített feloldani az aktív vegyületeket, miközben antiszeptikus tulajdonságokat biztosított. Egy olyan civilizációban, ahol nem volt kávé vagy tea, a sör volt a fő társadalmi ital. Az olyan kocsmák, mint amilyet Kubar üzemeltetett, a közösségi élet központjai voltak. Üzletek sör mellett köttettek. Viták sör mellett lettek rendezve. Barátságok sör mellett pecsételődtek meg. A főzőistennő felügyelte ezeket a tranzakciókat, minden egyes csésze emlékeztetve a civilizáció bőségére. Ezek a három titok, a kereskedelmi hálózatok, a hengerpecsétek és a sör, felfedik a sumer civilizáció emberi dimenzióját. Nem a kozmikus rejtélyek, amelyek a csillagászatban vagy a matematikában kódoltak, hanem a mindennapi valóságok. Kereskedők, akik a szállítmányokat követik, iparosok, akik lehetetlen részleteket faragnak, sörfőzők, akik a gabonát táplálékká alakítják. A táblák egyszerre őrzik meg mindkét skálát, emlékeztetve minket arra, hogy ugyanazok az emberek, akik a bolygók ciklusait számolták, ugyanúgy aggódtak a részszállítmányok, a jogi hitelesítés és a sör minősége miatt. De ha a táblák ennyire alaposan dokumentálják száma eredményeit, kereskedelmi hálózatait, technológiáit és mindennapi gyakorlatait, akkor mit árulnak el a végéről? Milyen végső titok jelenik meg az adminisztratív nyilvántartásokban, amelyek nem a civilizáció felemelkedését, hanem lassú, megállíthatatlan összeomlását mutatják?